Na, hello, sziasztok, én Dávid vagyok, és itt van velem Bence. Igen. Sziasztok. És ebben a videóban most harcolni fogunk egymás ellen. Mint lássátok, neki egy semmi esélye sincs, mivel ő 21-es szintű kezdőharcos, én meg 23-as szintű légiós vagyok. De hát azért megpróbál. Szerencsét próbálni. Na, most Bence, megkérlek, hogy állj abba a sarokba. És kezdődjön a PvP! Aha. Tényleg? Mi az őrös csalás? De az a csalás, hogy regenerálódó magadnak, ami meg ne használd el a szérumomat. Meg fogok halni! Jó, meghaltam. Meghaltam. Nyert a bajnok, a verhetetlen Majoros Dávid! Szégyen, szégyen! Ennyi lenne ez a videó, szia!